A vajudó nők terme. A legnyomorultabb berlini nők másfél szobában 13 gyerek, kurvák, rabok kitaszítottak, összegörbedve nyűszítenek. Sehol ennyit nem ordítanak. Gyötrelmekre sehol se vár annyi unott közeg, mint itt. Mert itt valaki mindig ordibál. Nyomja ki, jó asszony, megsüketül! De nem élvezni kerül! Időhúzásra semmit nem ér el. Bélsár is jön a túl sok nyögéssel. Ne higgye, pihenni van itt. Nem jön ki magától. Tegyen valami. Végül kijön. Kékes és kicsike. Vizelet és széket kenibe. 11 könnyes, véres fekhely. Köszönti, nyöszörk és üdvözlök vele. De két szemből repes letör, himnusz karddal az égbe föl. Ez az az apró húsdarab, min a kín meg a kéj majd áthalad, s ha hörögve meghal, ugyanitt 12 másik nő.